Hello! Második nap! Ez itt a második nap estéje, és röviden össze fogom foglalni, hogy mi történt velem tegnap, azután, hogy felvettem az első videót, és hogy hogyan érzem magam. Vágjunk is bele! Amúgy tegnap nagyon nagy lendülettel belevágtam ebbe, és nem annyira rossz, mint amikor először csináltam. Fel szeretném hívni azért itt a figyelmedet, hogy amikor én először vágtam el magamat valamitől, amitől rettenetesen függök, az egy nagyon-nagyon nehéz 3-4 nap volt, és tovább nem is bírtam. Ami most történik, ez a második napomról egy videóbejegyzés, és ma nem is készültem extra infókkal, ezt talán egy kicsit később majd, hogyha jobban belejövünk. Szóval, na tehát, tegnap miután felvettem az első videót, hát neki is ültem összevágni. Most sikerült egyébként megcsinálnom, már fel van töltve a YouTube-ra, nagyon örülök. Vágtam a videót, és utána éhes lettem. Ugye, ez még eddig egy befogadható történet. És képzeld el, hogy én mindig úgy főztem, hogy közben valami videót néztem, általában valami híradást a YouTube-on. A Telexnek, vagy nem tudom kinek föl van töltve valami új videója, és akkor azt megnézem. Ugye ez most nem volt. Amivel pótolni szoktam, az az, hogy podcastet hallgatok. De hallottam egy videóban egyébként, ami a dopamin szintről szólt, és ennek a kiegyensúlyozásáról, hogy próbáljak meg egyszerre csak egy dolgot csinálni. Ha főzök, akkor főzzek. Tehát ne legyen az, hogy főzök, és közben hallgatok valamit. Ja, Istenem! Szóval ezt csináltam. Főztem, és közben nem csináltam semmit, csak főztem. Nagyon sokszor multitaskingolok, és amikor végre leültem enni, akkor észrevettem, hogy rohadt nagy a csönd. És amúgy ezt a csöndet már onnantól hoztam, hogy ugye főztem. Hát ugye a videót vágtam. Nagyon érdekes, hogy a videóvágás közben volt egy pont, amikor azt éreztem, hogy fú, most ez így nagyon sok, nagyon elfáradtam, most egy kicsit úgy lazítanék. Hát nem fog videót nézni, ugye, ilyenkor mindig a YouTube-ra mentem föl. A telefonomhoz nem nyúlok, mert ilyenkor meg a social médiára mentem, hogy jó, hát akkor mit csináljak, de olvasok. Körülbelül 3 oldalt voltam képes olvasni, és elaludtam. Tehát valamikor 12:30 ébredtem föl a kanapén. A következő nagyon érdekes dolog, hogy délig aludtam. Ugye én most ebben a kreatív, itthon töltött 1 évemben vagyok, szóval gyerekem még nincsen, most dolgozni nem járok, szóval igen, ez az időszak, ez nekem most 100% fókusszal csak ezekre a tesztekre korlátozódik. Mindegy. Az a durva, hogy már 2 nappal ezelőtt is délig aludtam, és aztán a következő nap is nagyon későn keltem föl, és ugye ma is délig aludtam. A legelső videómban ugye arról beszéltem, hogy lehet, hogy az agyam egyébként fáradt, csak ezt a sok videónézésből folyamatosan a dopamin szintemet magasan tartó állapotból ezt egyszerűen nem vagyok képes felismerni, és bingo, egyből eszembe jutott, basszus, hát ezt mondtam, pont ezt mondtam a videóban, hogy biztosan ez lesz. Nem tudom, hogy a mai nap hogy alakul. Ettől függetlenül egyéb dolog így nem nagyon volt. A lehető legegyszerűbb összefoglalóm az, hogy sokkal jobban bírom, mint pár hónappal ezelőtt. Szóval, ha esetleg már többször megpróbáltad, vagy már megpróbáltad letenni a függőségedet, és aztán az nagyon nehéz volt, akkor én csak arra bátorítalak, hogy így ne add föl, próbáld meg még egyszer, meg még egyszer, meg még egyszer, meg még egyszer, mert mégis mi baj lehet. Azt kell szerintem nagyon ügyesen elkerülni, hogy emiatt az újrapróbálkozások miatt te minősítsd magad. Mert hogy nem tudhatod soha azt, hogy mi az az extra élmény, az az extra tapasztalás, amit megszerzel azáltal, hogy csak kipróbáltál valamit. És itt az én példám, hogy én ezt már egyszer csináltam, és hogy a tegnapi videóban elmondtam, hogy mennyire rohadtul félek ettől, hát ez a félelem, ez ma már elmúlt. Félek attól, hogy megint csalódni fogok magamban. De mi van, hogyha a dolgoknak egyszerűen így kell lennie? Hát ez nem olyan, mint a biciklizés, szóval, hogy megpróbálod, és akkor nem megy, és akkor nem azt mondod, hogy jaj, én egy rossz ember vagyok, mert én soha nem fogom megtanulni, hanem megpróbálod újra és újra és újra, és addig, ameddig újra megy. Szóval szerintem van egy ilyen belső, tudatos állapot, ami azt mondatja beled, hogy én ezt meg fogom tudni csinálni. A barátom mondta, talán tegnap, vagy tegnap előtt,
nem vagyok jó ezekben az időfelidézésekben. Azt mondta nekem, hogy biztos vagyok benne, hogy XY dolog menni fog, mert én eddig bármit csináltam az életemben, bármit akartam csinálni az életemben, azt megvalósítottam. Bum! Úristen, mennyire igaza van. Tehát, hogyha te úgy mész neki például ezeknek a challenge-eknek, vagy ezeknek az életmód, szokásváltó dolgoknak, hogy jó, biztos vagyok benne, hogy a jövőben van egy olyan pont, az énemnek van egy olyan verziója, ami már ezt a szokást nem csinálja, vagy már azt a szokást csinálja. Csak éppen el kell jutnom oda, hogy a jóslással még nem foglalkozom, és te sem, gondolom. Tehát azt nehéz megállapítani, hogy ez vajon mikor lesz a jövőben, de hogyha van egy ilyen belső állapotod, hogy ez meg fog történni, akkor meg fog történni. Hogy is van az a mondás? Hogy akár elhiszed, akár nem, hogy bekövetkezik, igazad lesz. Ezt nem tudom, hogy hol hallottam. Úgyhogy ezzel a pozitív hozzáállással vagyok én ebben a dologban benne, és tényleg nagyon örülök. Nagyon örülök, hogy újra belefogtam ebbe a... Egyébként először végtelenül ijesztő és nagyon sok szorongással járó kihívásban. Írd le a kommentbe, hogyha te is már a második napon tartasz, hogy te hogy érzed magad, beszélgessünk róla, és akkor várlak a holnapi videóban. Ciao!